Sziasztok! Jó szénhidrát témában osztanék meg néhány gondolatot. Érkeztek kérdések a múltkori videó után. Amikor mondtam, hogy a lassan meg gyorsan felszívódó szénhidrát témában tanultam attól a táplálkozási szakértőtől, akihez elmentünk a nagylányommal, ez nagyon-nagyon hasznos beszélgetés volt, körülbelül egy 2 órán keresztül próbált így megtanítani minket a dolgokra. Nagyon fontos az, hogy amikor szénhidrátot viszünk be a szervezetünkbe, akkor az lassú vagy gyorsan felszívódó szénhidrát-e? Várjátok, mert Mr. Rupert beleszólt a videómba. Ő is szeretné nyilatkozni lassú és gyorsan felszívódó szénhidrát témában. Tehát lényeg az, hogy amikor bevisszük ezeket a szénhidrátokat, tehát mondjuk egy köretet, vagy egy zöldséget, vagy gyümölcsöt, vagy egy nasit, vagy egy kekszet, akkor tökre nem mindegy, hogy ez lassan vagy gyorsan szívódik fel. Ugye az a cél, hogy lassan szívódjon fel, tehát a vércukor szintünket ne ilyen gyorsan megdobja, hanem ilyen szépen lassan emelje meg, és mind a vércukor szint, mind pedig az inzulin szintünk így kiegyensúlyozott legyen. Ehhez, tehát hogy el tudjuk dönteni, hogy mi a gyorsan vagy lassan felszívódó szénhidrát, ehhez ezeknek az ételeknek, vagy termékeknek, vagy tápanyagoknak a glikémiás indexét kell figyelni, tehát ez a GI, ez a glikémiás index, és hogyha ez a glikémiás index ilyen 55 alatt van, akkor ezek jók, tehát lassan felszívódó szénhidrátok. Úgyhogy én egyébként találtam egy csomó ilyen táblázatot az interneten, javaslom nektek is, hogy nézzetek utána, ha nem tudjátok, mert ez nincs feltüntetve ugye a termékeknek a hátoldalán, de egy idő után simán meg lehet tanulni, hogy azokat, amiket általában eszünk, ezek lassú vagy gyorsan felszívódó szénhidrátok. Ilyenek egyébként az összes, tehát lassan felszívódó szénhidrát, a teljes kiörlésű pékáruk, rostkenyerek, barna kenyerek, illetve hát a gyorsan felszívódó, ami meg ugye fehérlisztes, cukros termékek. Összeszedek majd néhány ilyen táplálékot, vagy tápanyagot, vagy terméket, nem tudom szakszerűen, hogy mondják, és a weblapunkon is meg fogom osztani. Gyertek, kövessetek minket ott is. Sziasztok!